azért kömmel egy jó autó, nem? Igen, már csak azt állnak, nem tudom igazán. Ideálnak, csak a zenét összerakják és rosszul legyen az alkoholmentos. Jó, kicsit hideg volt. Szerettem melegedni. Ilyenkor este másfél-két időt lehet. Vörösváros üvege, hol egér majd érvelem, hol egér majd érvelem. Pár éve Rajta van ezen a Google Street View, hogy a nagynéném megy a boltba Szatyorra, és ugyanúgy az utca másik oldalán, hogy olyan ő jön vissza. Igen, olmás kezed, de össze nem tudják. Ki van égetve, tegnap kiégett. Kiégett? I prvi veliki Kagan nazivali Almos Kagan. Alom, pa mađarski je to tüs. Son. Čeres son, ono radi zaitava Almos vezér. Әр ойуында секрет жатыр. Сонда аны жасаған кісіде, иә, жасаған кісіде аузы, аяқ жағы былай балықтың арты. Csak olyan 95 éve van, nem tudom milyen idő van, 9-10 kötve, de napközben, tehát reggel valahogy. Én szoktam ezt 4-es 4-es 6-os, hát na ott lakszol valahogy, de ott is a kumpi van, itt a Bla.